Mard Issa 1966-ban Irakban született. Miután villamosmérnöki diplomát szerzett, az irodalom és a festészet lett az egyetlen elhivatottsága és életcélja. Írásait, többek között 3 novelláját, a Temetés, a Pokol és a Hallabge címűt betiltották Irakban. Ezen írásai, valamint vitatott politikai üzenetet hordozó festészete börtönbüntetéshez vezetett, majd 1992-ben Irakból megszökött. Számos kiállítása volt, többek között Irakban, Jordániában, Franciaországban, Skóciában, Svájcban, Finnországban, Dániában, Svédországban, Angliában, valamint Norvégia több városában is. Håkon norvég koronaherceg 2001-ben őt kérte fel, hogy megfesse portréját. Mard Issa egy olyan művész, aki a szürrealizmus újabb és újabb kifejezésmódjait keresi. Amint ő maga is mondja, olyan kegyetlenségnek vagyunk tanúi, amit a szürrealizmus önmagában nem képes kifejezni. Számos újabb festményére a realizmus és szürrealizmus keveredése jellemző. Szerinte így egyeníthető a klasszikus festészet a modern klasszicizmussal, mivel Irakban, mint művész korlátozva és cenzúrázva volt, így nagyon hálás Norvégiának, hogy szabadon és cenzúrázatlanul írhat és festhet.